Szia! Nem, ez a tároló, mindenféle dolgokat tudok, Beszélj, mondjál valamit, Zaluska, mondjál valamit. Mondjad, kicsim. Mondjad, ide néz, itt van. Itt a gyönyörű kis Zaláni. Szia! Szia! Kukuc, nevezz egynek. Úgy rögének. Mondjad, egy kis hangot adjál nekünk. Zalus, nézd csak! Ezt a képet nézd. Jó van. Akkor most... Úgy lehet visszanézni. Hogy? Anyuka.